A 60-as évek második felétől a közművelődésben és a politikai vezetésben szinte azonos időben fogalmazódott meg, hogy szüksége van Szekszárdnak egy korszerű művelődési házra. Az akkori megyei vezetés minden követ megmozgatott annak érdekében, hogy a tervek valóra váljanak. Méri Éva, a Művészetek Háza egykori igazgatója, ezt megelőzően a megyei tanács kulturális osztályának munkatársa, ebben az időben újságíróként tevékenykedett. Így emlékszik vissza erre a korszakra. Én nagyon sajnálom, hogy már azok az emberek, akiknek köszönhető, hogy megépülhetett ez a ház, azok közül már senki se él. Akkoriban ezt az úgymond olyan 50 millió forintot, ami akkor nagyon sok pénz volt, nem volt könnyű összeszedni. Hát akik ebbe közreműködtek, azok a Borbás István volt, a megyei tanácsnál dolgoztak mind a négyen, akiket meg szeretnék említeni, a dr. Gyugyi János, a Lovas Henrik és a Vancsa István. Ők négyen voltak, akik valahogy előteremtették ezt a pénzt. Arra emlékszem, mert az akkor olyan közszájon forgott, hogy az utolsó milliókat azt az országos kisbizottság adta azzal a feltétellel, hogy legyen egy ifjúsági helyettes is a házba. Ez volt különben a Gelencsér János az első időbe. Amikor itt 70-ben megtörtént az avatás, a háromnapos ünnepség sorozatról, arról én tudósítottam minden alkalommal. Babics is megyei módszertani központként indult, és azokban az években olyan vezetője volt, ugye dr. Vadas Ferenc személyébe a Babicsnak, aki rendkívül jó kapcsolatokat tartott, hát az akkor fontos pártbizottsággal, de mondjuk a megyei tanáccsal és szövetkezetekkel, üzemekkel, tehát jó kapcsolatrendszert tudott kialakítani. Ebben az időben ugye nagy éhség volt Szekszárdon arra, hogy legyen egy ilyen kulturális intézménye a városnak. Egy hónap alatt 40 ezer látogatója volt, mert mindenki kíváncsi volt, mindenki jött ide, ha másért nem, megnézni az épületet. De rengeteg kulturális rendezvénnyel indultak az első hónapban. Jó felkészülési idő volt, mert az itteni vezetőket viszonylag korán kinevezték, tehát volt alkalom felkészülni a nyitásra. Az elmúlt 50 esztendő alatt a ház, ahogy a benne dolgozók mindig is hívták, megpróbált megfelelni az adott kor kultúrpolitikai kihívásainak és a korok szerint változó feladatoknak. Sokféle funkciót látott el, és a működés súlypontjai is változtak az idők folyamán. Volt, hogy a megyei módszertani központ volt a legfontosabb feladata, és volt, amikor Szekszárd városra kellett elsősorban koncentrálni. Egy dolog maradt állandó, az a fontosság, amelyet betöltött, és ma is betölt az itt élők, de nyugodtan állíthatjuk a környékbeliek életében. Baranyában lakik a húgom, ő is eljön például gyorsan Zolánnak a koncertjére. Nagyon-nagyon szép színházi előadáson vettünk részt a férjemmel, és nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. A Hippolita lakály című előadást láttuk, de hát rengeteget nevettünk, és nagyon jól éreztük magunkat, úgyhogy van élményem, igen. Színházba szoktunk járni. Sokat volt, hogy hívjákunk, bérletünk, de hát mostanában már nem igen. Mi volt a kedvenc színházi élménye? Volt ilyen? Hát... voltak itt a Markos Nádas, az a kabarésok voltak, és akkor volt még a Tüzedes, meg a többiek a Sinkovicssal. Lilium táncol. Ő Bartinás, és minden fellépését meg szoktuk nézni. Hát az idén sajnos ez elmarad.
Minden hétfőn és szerdán jártam próbára, két órás próbára. Nagyon szeretem, és már volt nem is itt, hanem már Budapesten is volt fellépésünk sok helyen, és nagyon szeretem, és nem akarom abba hagyni. Csötönyi Lászlónak, a Kultúra, Civil Szervezetek és Városmarketing Bizottság elnökének több évtizedes múltja van az intézménnyel. Elárulta, mit jelent számára a Babics. Az elmúlt 25 esztendőben nagyon sok mindent, és meghatározó dolgokat. Lehettek ezek emberek, emberi kapcsolatok, munkatársak. Ezen kívül pedig munkalehetőséget, feladatokat, szép nemes feladatokat, és élményeket, emlékeket, tanulást. Amikor én bekerültem először ide, még kiskamaszként, versmondóként, vagy versenyzőként, vagy előtte népdalénekesként, akkor számomra ez egy ilyen szájtátos csoda volt a Babics, akkor még művelődési ház. Aztán, amikor ugye 90-es évek közepe tájékán hívtak konferálni, rendezvények házigazdája lehettem, versmondó versenyek zsűrijében ültem, akkor valahogy átnemesedett bennem ez a dolog, és ez a fajta izgalom talán elpárolgott egy kicsikét. Ugyanakkor mindig megmaradt az a fajta érzés, hogy a Babics ez egy nívót képvisel. És bárki, aki részt vesz abban a munkában, amelyik itt a házban folyik, az számomra egyfajta magasabb minőséget jelentett, vagy egyfajta példa volt. Számomra a Babics az egyfajta etalon. Az a magasabb kultúra és a közművelődés egy olyan helyi csarnoka, amelyre nagyon kell vigyáznunk. És én bízom abban, hogy azok, akik itt dolgoznak, itt fognak dolgozni, vagy vezetik ezt a házat, tisztában lesznek ezzel a dologgal. Az értékeikkel, az értékeivel, az értékközvetítés fontosságával. Mert ez mégiscsak nem csak Szekszárd, hanem Tolna megye a legnagyobb kulturális intézménye. És ennek megfelelően, ennek tudatában kell alakítani a következő, nem csak 50 esztendőt, de 5-öt nyilvánvalóan, amelyik majd kihathat a következő évtizedekre. Én abban bízom, hogy lesznek olyan elhivatott, lelkiismeretes, empatikus, lojális emberek, lokálpatrióták, szekszárd és kultúra szeretők, akik ennek megfelelően tudják alakítani majd a Babics életét. Az 50. évforduló új vezető kinevezését hozta magával. Berlinger Attila irányítja majd a következőkben a kulturális központot, és szervezi a város közművelődési feladatait. Babics kulturális központnak ugye a nevében is benne van most már, hogy Agóra. Egy olyan szellemi, közösségi tér, amely a város valamennyi lakóját, valamennyi korcsoportját, valamennyi társadalmi rétegét valamilyen módon bevonza. Tudjuk mindannyian, mit jelent Szekszárdon egy Bartina néptánc együttes, egy tücsök zenész színpad, mit jelentenek a kiváló kórusaink, zenekaraink, mit jelent egy színház a város életében, mit jelent egy mozi. És természetesen az utóbbi években a Babicsnak a tevékenységéről az emberek igazából a fesztiválokról alkotják azt a képet. Egy születi napok. Tudjuk, hogy 70 ezer látogatót is fogadott már az elmúlt években. Egy megújult pünkösdi fesztivál. Egy 3 évvel, 4 éve elindult mesefesztivál, egy mártonnapi rendezvény, egy adventi vásár. Ez mind-mind olyan esemény, amely a Babics Mihály Művelődési Központ, vagy ugye most már egy önkormányzati cég szervezésében zajlik. Ott zajlik az előkészítő munka, meg a megvalósítás is, de nem működhetne, ha a városban ez a számos öntevékeny csoport, ez a számos civil egyesület nem adná hozzá savát, borsát. Tehát a Babics majdnem, hogy annyira a városnak az arculata, mint mondjuk a Borvidék. Legalább egy ugyanolyan fontos szereplőnek gondolom. És ha kettő együtt meg tud jelenni, mint akár egy születi napokon, ha kettő együtt bemutatkozhat a kultúránk, a hagyományaink, az itt élő emberek érzésvilága, vagy akár a gasztronómiai ízvilága a borokkal társulva, én azt gondolom, hogy sikere van ítélve. Ezt összerakni, ezt eladhatóvá tenni, akár financiális szempontból, akár a város arculata, imázsa szempontjából, ez egy nagyon nagy és megtisztelő feladat, de az elmúlt évek bebizonyították azt, hogy ez igenis működik városunkban. Ezt kell folytassuk, ez a jó irány, amennyiben ez együttműködésen alapszik és egyetértésen alapszik, ugye én azt gondolom, hogy Szekszárd az elmúlt évtizedekben kialakított jó hírét csak tovább fogja öregbíteni.